Hello everyone, I am making the speed run today. We are doing a fát kivágjuk, igen. Gyerünk vágni gyorsabban. Oké, ignoráljátok a puskát a szoromba. Ja, megyünk tovább. Csináljuk ezt. Gyerünk, gyorsan! Gyerünk, balkát, gyorsan balkát, vágni egy kis fát, gyerünk! Csak nem bánja a falusi, csak nem bánja. Gyerünk, gyorsan, indulunk. Gyorsan, kivágjuk a szegény répát, nagyon jó repa, megyünk tovább, megkongatjuk a halangot, jó az gyerünk fel itt a hegyen, gyerünk, gyorsan, oké, nem, kivágjuk a földet, kiraboljuk a bankot, tesó, kiraboljuk, fogom a puskám, fogjuk a puskám, indulunk, kiraboljuk, ellopunk mindent jó kis felszerelés, micsoda találat, gyerünk, megyünk a lederbe, leder, szóval, rendezem az inventory-met, és indulunk, gyorsan, hova Istenbe rakta? Azt nem érült portált, akarom mondani semmi. Szóval hol lehet? Keresni kell egy portált. Itt ezt. Várj. Na oké, visszajöttem a lederből. Van ember, ajj. Indulunk a bástya, a cucc, a bunker felé. Igen, a bunker. Indulunk, let's go! Várj, hogy jó, nem ez, hanem hogy ez is igen, ott van. Akkor adott helyből ezt is kivágom. Na igen, itt vagyunk, srácok! Csak tölt egy picit, nagyon tölt. Nagyon tölt. Uramisten, mit mondjak? Bányászunk lefele. Bányászunk. Világrekord lesz ebből. Nagyon világrekord lesz ebből. Csak gyerünk. Gyorsan. Bányásszál. Mi ez a nagy struktúra? Milyen struktúra ez? Ez a bányászerűség. Most ezt is ki kell vágnom, kivágom ezt is, indulunk lefelé, megmondom, ezt ki fogom vágni, szóval, megszerzem a cuccot, meg vedd már fel, oké, minden megvan, jó lassan, komótosan, úgysem marad benne a videóban, gyerünk lefelé, alig várom, hogy itt elveszek. Survival. Oké, srácok, visszaszereztem a cuccot.
Induljunk, megtaláljuk a portált. Gyerünk, gyerünk. Induljunk. Mélyebbre. Még nem mit kezdtem? Ágy. Istenem. Oké, embertől, rastón és egy apu. Uramisten. Uramisten, mi az? És van azért labirintus. Mit is mondjam? Nehéz egy ilyet kommentálni élőben. Véletlenül csak utólag felveszem ezt a felvételt. Na jöjjek már oda! Uram Istenem, mennyit kell még itt narrálnom. Ma nem tudom, hogy mit mondjak. El vagyunk veszve. Istenem, ismert ki azt az ajtót. Már élő kommentálni, aztán nagyon nehéz. Persze. Még Gamer Mode, Spektator. Indulunk, vágás. Most nem akarom mondani semmi. Itt a portál, srácok, megtaláltuk! Gyerünk, rakjuk be a szemet! Indulunk, srácok, indulunk! A vég? Igen, biztosan! Várunk! A jó kis laptopom nagyon bírja ezt. Még nem baj, ha játék erre összefosna magát. Csak nem. Csak kibírja. Igen, betöltöttük. Gyerünk. Assunk föl. Nem voltál volt csákánnyal. Gyerünk, assunk. És nem is répával. Assal már. Világrekord! Mindjárt világrekord, tesó! Mindjárt világrekord lesz ebből! Gyerünk! Indulás fölfelé! És mi fölfelé? Előre! Mostanában nehéz élőben kommentálni. És már, mi baja van? Meg kell ölni! Dobott volna embertört, az jó lett volna. Hát de nem, hát miért is dobott volna. Megjövődözzük a sárkányt, a jó kis puskánkkal és a izét. Persze nem hat rá.